a lépcsőjét. A betöröd a végen, polcot meghal. Ez tény és való, és azt sem törik azért annyira könnyen. Az könnyen megütni, akkor könnyen törik, mint így benyomni. Itt megy 2 darab fűvelő. Egyik megy, másik jön. Ezt a kettőt elszorítod, elég gyorsan le fog menni. Jó? Ne a lépcsőjét próbáld meg elszorítani. Itt szorítsd el, és végezz, így körül fog menni. Várjátok, amíg oda megyek. Jó, és nézzétek, hogy mi a különbség a kettő között. Mind ahogy. Így megfogod. Elkezded szorítani. Ez a bal kezem. De úgy igen, ahogy képzelni. Ráadva a gépére, ráfogsz. Az egyik jobbra jön, a másik balra megy. És ez lesz a kellett menni. Így összeszorítani egy nagy erőkülönbség kell hozzá. Tehát még mit tudom én, Csaba bácsi, mert a nyakát ígyek, akkor valószínűleg így után nem a feladat tisztelnek. De egy más, holnap reggel is itt lennétek. Jó! Próbálkozz lesznek, tehát tedd be főhajlamra, és próbálj végig, ha befele húzod, mi van, és összefeszíteni mi van. És mindjárt mutatom. Húzzon már. Nem vagyok, hogy